résztvevőket Balaidz Zoltán polgármester és Szilasi Gábor önkormányzati képviselő köszöntötte. A közösségi eseménynek számító rendezvény régi hagyomány Bazitán. Számos remek programmal készültünk, itt meg kellett köszönnöm a településrészen élőknek, a településrészi önkormányzati tagoknak azt a segítséget, amit abban a munkában tettek, hogy ez a rendezvény most megvalósulhasson. Készültünk nagyon jó programokkal, gyerekprogramokkal, ugrálóvárral, vattacukros, kézműves ház, illetve remek koncertek, hisz el tudtuk hozni ide Bazitára Delhusza Johnt, illetve Tommy Bully fogja zárni a mai rendezvényt. Ezen a mini tárlaton a Zala múltja hagyományőrző egyesület a régi korok néhány tárgyi emlékét mutatta be. A kézi kukorica morzsolót a gyermekek is kipróbálták. A téren kiépített ugráló várat a legkisebbek vehették birtokba. A forgatagban a fiatal táncosok is találtak kedvükre való elfoglaltságot. A Royal Dance stúdióba járok, szólótáncokat adtunk elő, de volt köztük duó is, és nagyon jó ez a fesztivál, rengeteg minden van itt, a gyerekek élvezik, és nagyon finom a popcorn is. A vendégeket tájjellegű bográcsétellel kínálták. Az alkalmi szakácsok már délelőtt munkához láttak. 5-6 óra főzés után elkészült a gulyás, amihez 12 kg sertéshúst, 6 kg burgonyát, valamint 4 kg sárga és fehér répát használtak fel. Nagy melegben főzni az elég nehéz, kicsi kihívás. Ettől függetlenül mi azért itt álljuk a sarat itt az árnyékba, itt a kis tető alatt. Hát igazából jó gulyást főzni, az csak jó alapanyagokból lehet, és szívvel lélekkel. Úgyhogy mi szívvel lélekkel főzünk gulyást, körülbelül 150 főre. A becsület kasszába befolyt bevételt az óvodások javára ajánlották fel. A tervek szerint a régi gyermekintézmény helyett pályázati forrásból új épületet emelnek.